Jó estét kívánok, köszöntöm Miért című műsorunk nézőit. Apáczai Csere János díjat kapott Gála úra, a Kaposvári Egyetem művész tanára, ma esti vendégünk pedig Gála úra. Először is gratulálunk az elismeréshez. Köszönöm szépen, én is szeretettel üdvözlök mindenkit. Számított az elismerésre? Nem. Nem, megmondom őszintén, ez egy olyan horderejű állami elismerés, amiről én úgy gondoltam, hogy ez valahogy úgy még olyan távoli, vagy eszembe se jutott volna magammal kapcsolatban, hogy én ezt egyszer megkapom. Tehát teljesen váratlanul ért. Milyen érzés volt átvenni ezt az elismerést? Ugye ez egy állami elismerés. Nyilván sok visszajelzést kap a közvetlen környezetéből, Kaposváról, Somogy megyéből, a régióból, de amikor valakit állami szinten ismernek el, azért, ha nem is azt mondom, hogy magasabb, de máshová kerül talán egy kicsit. Én bennem ez a önmagamról alkotott képem abszolút nem változott ezáltal, viszont maga a megtisztelés hordereje egy darabig egy kicsit ilyen felfoghatatlan dimenzióban volt még. És amikor zajlott maga az ünnepség, és tényleg igazán csodálatos környezetben a pesti Vigadóban, annak a dísztermében adták át a kitüntetést, a díjat, tehát valahogy az egész egy olyan különös érzés volt, hogy ez most tényleg velem történik, tényleg itt vagyok, ezt most valóban komolyan úgy gondolják, hogy én ezt megérdemlem. Én csak remélem, hogy megérdemlem és rászolgáltam. Egyébként a dékánunk, dr. Hatos Pál terjesztett fel erre a díjra. Ő mondta azt, hogy ő régóta figyel, és ő úgy gondolja, hogy nem kell ahhoz valakinek nyugdíjba mennie, hogy megkapja ezt a díjat. Erre most ő úgy gondolta, hogy eljött az idő, és én csak hálásan köszönöm és elfogadom, persze. Ugye előadó művészként ismerik önt itt leginkább, talán azt kell mondanom, igen, tehát a hétköznapi emberek, de ugye ez egy pedagógus nap alkalmából lett átadva ez a díj, és ugye ez ahhoz kapcsolódik, hogy hogyan itt tanít már régóta a Kaposvári Egyetemen. Így van, a színművész szak indítása óta, 2003. szeptembere óta csatlakoztam be a képzésbe, mint hangképző tanár. És hát először csak félállásban, hiszen a legelső felvett évfolyamon bent lévő hallgatók, aztán ahogy így folyamatosan töltötték fel az évfolyamokat, felvették a másodikat, a harmadikat, és aztán így szépen sorjába, így fokozatosan kerültem főállásba, és hát lényegében a szemem előtt épült, illetve zajlik minden, ami azóta történt, illetve történik. Miről szól egy énekóra önnél? Mert ahogy beszélgettünk itt előtte, azt mondta, hogy nem csak énekelni szeretné meg tanítani ezeket a hallgatókat, akkor mire másra még? Tehát ahhoz, hogy valaki jól énekeljen, valaki úgy tudjon énekelni, hogy közben érzéseket, gondolatokat átadva, közöl, egy egész világot teremt, miközben énekel, annak az az alapja, hogy pontosan ismerje a technikát, pontosan ismerje önmagát, pontosan ismerje a saját teste, hogyan épül, mik azok a funkciók, amik egymáshoz kapcsolódva segítik, illetve esetleg gátolják. Tehát nekem minden egyes hallgatónál, aki ide bejön, ezek egyéni órák egyébként, tehát egyenként dolgozom velük, folyamatosan, mint egy ilyen hanganalizátor működöm, és hallgatom a leges, tehát a képzés elején nyilvánvaló, meg kell, hogy ismerjem azt az embert, aki ott áll előttem, és kiderül, hogy melyik funkció, hogy működik benne, mivel lehet esetleg jobban megsegíteni, kell-e hallásfejlesztés, ugye ezek nem zenés osztályok. De van, akinél minden szuperül működik, akkor is ezeket a dolgokat tudatossá kell tenni, hogy utána már automatikusan működjön, és utána már csak a művészi megformálásra kell. Különböző stílusokat is tanítunk. De még egyszer visszatérve arra, én egy szemléletmódot is tanítok, amellett, hogy idézőjelbe teszem, egy hangszerépítő,
emberépítő, léleképítő munkát végzek, hiszen nem mindegy, hogy a gondolatommal hogyan vezetem a testi folyamatokat, hogy aztán azokat újból átszűrjem a gondolataimon és a lelkemen, és úgy indítsam ki a közönségbe, vagy a mindenségbe azt a dalt, amit éppen énekelek. Ez egy nagyon bizalmi viszonyt is feltételeznem, tehát a pedagógus és a hallgató között. Igen, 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 ez így van, ez egy teljesen, most a szó jó értelmébe veszem, intim helyzet. Bizony van úgy, hogy igen, ahhoz, hogy megérezze, hogy honnan, mit, hogyan kell csinálni, akkor oda kell, hogy menjek, és be kell, hogy állítgassam. Erre megvannak a különböző módszerek, technikák, és tulajdonképpen hitelesnek kell lennem ahhoz, hogy a hallgató 100%-ban rám merje bízni magát, és elfogadja azokat az útmutatásokat, azokat az instrukciókat, amiket én ebben az építő munkában adok neki. És ez nagy türelmet is igényel. Tehát nagyon sok esetben ez nem egyik napról a másikra, vagy egyik óráról a másikra végbemenő folyamat. Ez egy éveken át tartó építkezés, de nyilván ez egyénileg eltér, hogy kinél milyen gyors, ki milyen adottságokkal jön ide. Egyébként könnyű ezt megértetni a hallgatókkal? Tehát, hogy ez egy türelemjáték sokszor? Nem, gyakran, tehát hogy ők nyilvánvalóan sokkal türelmetlenebbek, és ők már a végeredményt akarják. Tehát azt szoktam mondani, hogy figyelj csak, én türelmes vagyok, legyél te is az, várd ki, én tudom, hogy mi lesz a vége, és azt is tudom, hogy hogyan tudlak eljuttatni odáig, csak légy türelemmel. Ez így működik. Milyen fejlődés érhető el, tehát mondjuk az 5 év során, amíg itt vannak? Mm. Tehát, hogyha összeraknánk mondjuk egy első éves hallgatót, meg egy végzős hallgatót, megnéznénk, hogy milyen utat járt be, akkor mit lehet erről elmondani? Ez megint nagyon egyéni. Attól függ, hogy milyen adottságokkal érkezett ide a hallgató. Tehát azt mondom, hogy most jelen pillanatban több olyan elsős hallgatónk van, aki olyan nagyszerű hangi adottságokkal, olyan muzikalitással érkezett ide, hogy lényegében nyilván van mit csiszolni rajta, van mivel megtölteni a repertoár tarsolyát, de csak finom csiszolgatások kellenek. És mivel hangsúlyozom, ezek prózai osztályok, van olyan 5 éves hallgatónk, akit önmagához képest fényévekre eljuttattam, ahhoz képest, hogy került ide be, de mégsem lesz belőle egy énekes Bon Vivant. Tehát, hogy ez teljesen egyéni. De az 5 évesek között is vannak fantasztikus, tehát minden évfolyamon vannak olyan hallgatóink, akik csodálatos pazar orgánummal, tökéletesen tiszta intonációval, jó formálható, már eleve valamilyen jó zenei ízléssel kerül ide, mit tudom én, évekig járt zeneiskolába, tanult klasszikus zenét, vagy tanult jazzt, vagy bármit, és van olyan, aki szűzen kerül ide, vagy esetleg olyan handicappel, hogy intonációs problémái vannak, hogy egyáltalán hogyan adjon ki úgy hangot, hogy az dús legyen, az csengjen, az szóljon valahogy. Tehát, hogy annyira eltérő és annyira színes a spaletta, és nem mondhatom azt, hogy ez kedvesebb, mint az, vagy azzal nagyobb a siker. Számomra az, hogy egy botfülű, tehát hallásfejlesztésre szoruló, intonációs problémákkal bekerülő hallgató negyed év végén úgy énekel musicalt vagy operettet, az számomra fantasztikus siker. Hiszen magához képest hatalmasat fejlődött. Önmagához képest. Tehát azt mondom, hogy ha 10-es skálán kéne osztályozni, akkor ő a 0-ról a 10-es vagy a 15-ösre. És aki mondjuk 9-ről indul, az eredmény az is fantasztikus, csak önmagához mérten mégsem akkora. Ez ilyen. Nyilván a személyiséget is meg kell ismerni, ahogy említette. Tehát elég sok minden magába foglal ez a... Így van. Ez a, egyszerre akár lehet, hogy pszichológus valaki, igen, nyilván lelki problémái vannak. És ez abszolút, ez a hangadásban. Tehát a hang az tulajdonképpen a teljes személyiséget
számomra legalábbis egy személyiséganalízissel ér fel az, hogyha valakit beszélni vagy énekelni hallok. Tehát az, hogy hogyan indítja, honnan, hol van az artikulációs bázisa, hogy cseng a hangja, milyen kiterjedésű, milyen felhangok vannak benne, hogy bánik a levegővel, hogyan osztja be, rászorul-e a torka, ráfeszül-e, hátracsúszik-e, stb. Ezek ilyen szakdolgok. De még akkor is, hogyha valaki mondjuk egy tök kiegyensúlyozott ember, és mondjuk bejön egy órára, és hallom, hogy rá van feszülve a torka, és be van állva a válla, akkor tudom, hogy baja van. Egyébként nagyon sokszor, tehát maga az éneklés olyan dolgokat szakít fel a lélekből, amit sok esetben tapasztaltam már, hogy mondjuk egy hallgató, aki évekig elfojtott magában valamit, lehet, hogy egy hangképző gyakorlat, de az is lehet, hogy egy véletlenül általam felkínált dal fogja meghozni azt a fajta fölszakadást, amiből bizony, hogy sírás is lehet, de utána viszont megkönnyebbül és egyszerűen meggyógyítja saját magát a zene által. Ehhez nyilván, amiről most beszélünk, azt lehet tanulni, tehát ön is tanulta valahol, de azért kell egyfajta személyiség, tehát akár az ön személyisége hozzá, hogy valaki mondjuk ennyire nyitott legyen, ennyire türelmes legyen a tanítványok iránt. Hát az a helyzet, hogy én nekem azért nagy szerencsém van. Az édesanyám pedagógus volt, most már nyugdíjas pedagógus, és azt a fajta figyelmet, empátiát, együttérzést, odafordulást azért volt kitől megtanulnom. Azon kívül én nekem az énekművészi diplomám előtt nekem van gyógypedagógiai tanári végzettségem is, és én ott nagyon sok mindent megtanultam, tehát ott tanultunk pszichiátriát, pszichológiát, anatómiát. Borzasztó megszenvedtem anatómia szigorlat, Isten áldja meg budai professzort, már nem él szegény, de ő nagyon szigorúan bánt velünk, nagyon szigorúan, nagyon következetesen. Utóvizsgáznom is kellett anatómiába, úgyhogy nekem egy egész nyaram ráment erre. Viszont én akkor még nem gondoltam, hogy én egyszer csak eljön az életemben az a helyzet, amikor nekem az, hogy tudom, hogy van összerakva egy ember ritest, mert a szellem és a lélek de most csak a testről, magáról, a hangszerről beszélek, hogy mi hogyan kapcsolódik, hogyan épül egyik a másikat, hogyan segíti, mi az okozati összefüggés. Tehát ez nekem egy hatalmas előny, mert pontosan tudom, hogy mivel mit lehet megsegíteni, hogyan lehet megsegíteni. Erről egyébként a hallgatók, tehát én ezeket el is mondom nekik, mert nagyon fontos az, hogy hogyan gondolkodik magáról a hangadásról. És azt folyamatosan próbálom beléjük tenni, hogy mi a sorrend, hogy előbb szülessen meg a gondolat, előbb szülessen meg a szándék. És akkor megvan a gondolat, megvan a szándék, már a levegőt úgy vedd, és amikor veszed a levegőt, már akkor készítsd össze magad, és tudd pontosan, hogy mi a sorrend, és amikor elindítod azt a hangot, akkor már tulajdonképpen az egész legyen készen. De ezek most olyan technikai dolgok, amik nem tudom, hogy a nézőknek mond-e valamit, de nagyon nem mindegy, hogy honnan fogja meg az ember, és hogy hogyan építi fel. Tehát ez egy személyiségfejlesztés, egy önismeret, egy belső utaknak a végigjáratása a hallgatókkal, pusztán a gyakorlatok, a hangadás, a levegő indítás, az sem mindegy, hogy veszünk levegőt. És van, aki úgy jött ide, hogy hát nekem azt mondták, hogy én nekem problémám van a tüdőmmel, meg légkapacitás, és hogy menjek el majd pulmonológushoz, és kérdezett, hogy semmi problémája nincs. Egyszerűen az, hogy a rekeszizmát hogyan, és hogy egy pár gyakorlattal beállítottuk, és ő nézett nagy kerek szemekkel, hogy úristen, ő nem gondolta, hogy ő ilyen hosszan tud levegőt vagy hangot adni. Ezek nüansznyi dolgok, de hogyha valaki elmondja, akkor onnantól kezdve már is birtokolja a hallgató, és egyszerűen boldog. Ez a másik, ami nekem nagyon fontos, most a saját szavamba vágok, bocsánat, hogy az éneklés örömét
adjam át, hogy engedje meg magának azt, hogy ez jól essen, nyilván ahhoz már birtokolni kell a technikát valamilyen szinten, hogy jól is tudjon esni, de hogyha ebben öröm van, szeretet van, olyan szándék van, akkor a hallgatók, akik befogadják, ők is úgy fogják befogadni. Tehát, hogyha azt halljuk, hogy valaki kínlódik a színpadon, és szorul a torka, és retteg tőle, retteg attól, hogy ki kell adnia magát, mert az éneklés ez egy óriási önkiadás, tehát lényegében lelkileg totál lecsupaszodunk. De hogyha valaki ezt szeretettel teszi, és pontosan tudja, hogy egyébként mit, hogyan kell magában működtetnie, és ott a szándék, hogy adok valamit, akkor onnantól kezdve csak jól sikerülhet. Ugye most sokat beszéltünk a technikáról, igen, de említette a lélek és a szellemnek, hogy tehát ennek a háromnak összhangba kell lennie. Mert ez nyilván, amikor kiáll a színpadra, ez nagyon látszik, hogyha valaki rendben van saját magával, hogyha valakiben ez a három dolog harmóniában van. Így van. Tehát azért mondom, hogy ez egy lelki, szellemi, testi harmóniát összerendező, vagy létrehozó folyamat, amit itt végzünk el. A hallgatókban mennyire van meg az alázat? Mennyire kell azt tanítani? Én nekem jó tapasztalataim vannak. De azt hiszem, hogy ez azon is múlik, hogy én hogyan indítom el ezt az egészet. Tehát én nekem itt nem csak tanítanom, de nevelnem is kell valamilyen szinten. Nem mondhatom azt, hogy az elmúlt évek folyamán lett volna olyan eset, talán egy vagy kettő, de azt emberből oldja meg az ember. Van olyan hallgató, akire nagyon-nagyon büszke, tehát akár az eredményre, vagy nyilván nehéz kiemelni, vagy mindenkire, tehát. Igen, mikor az ember azt mondja, hogy mindenkire, akkor az olyan, mintha azt mondanám, hogy senkire. Én mindegyiket máshogy másért szeretem. Mindegyik hallgatómra másért máshogy vagyok büszke. Akinek most a nevét mondjuk, most bum, kiemelem, egy végzős hallgatónk, Koltai Nagy Balázs, egyébként kaposvári fiatalember, és Balázs 4 évig volt a kezem alatt hallgatóm, és amikor Kecskemétre került a Kecskeméti Katona József Színházba gyakorlatra, akkor egy olyan helyzet adódott, hogy a Csárdás királynő férfi főszereplőjét formáló színész hangszalaggyulladással kiesett, és Balázsnak kellett beugrania, és Balázs tulajdonképpen itt már, ugye mi azért nem csak egy-egy innen-onnan kiemelt dolgot tanítunk, hanem aki olyan, hogy képes rá, hogy fölfaljon egy egész operett férfi szerepkört, az falja fel, és vigye magával, és annyival gazdagabb a repertoárja. És Balázs beugrott, és megcsinálta az előadást, és címlapokon szerepelt. De ahogy mondjam, most ugye, tehát amit a média fölkap, és csillog-villog a neve, nagy öröm, nagy boldogság, de nekem ugyanaz a büszkeség egyébként, akiről nem szólnak nagy hírek, de tudom, hogy ahol van, ott a maximumot adja. Egyébként ilyen ez a díj is. Ez a díj, amit én megkaptam. Tehát tudom, hogy olyan sokan megérdemelnék még. Olyan sokan teszik szívvel, lélekkel a dolgukat, hogy csak nincs mindenkinek olyan főnöke, hogy meglássa. Én nekem most éppen így adódott, hogy Hatos Pál azt mondta, hogy na, próbáljuk meg. Fölterjesztett. Ugye a másik része az életének az előadó művészet, az, hogy énekművészet, hogy fellépései, igen, vannak. Az hogyan egészíti ki, vagy hogyan teszi teljessé az életét? Hát ez csak itt teljes, azt gondolom. Tehát, hogyha én nem tudnám, hogy milyen színpadon állni, énekelni, és közölni, és világot teremteni, akkor mit tanítanék? És a másik az, hogyha én nekem feladatom van, koncertem van,
akkor nagyon, nagyon örülök, hogyha eljönnek hallgatóim. Most hála Istennek az elmúlt őszi évadban volt több ilyen lehetőségem. Tulajdonképpen ezzel hitelesítem mindazt, amit tanítok. Az, hogy mit gondol a világról, az mennyire befolyásolja azt, hogy milyen típusú fellépéseken vesz részt. Most gondolok itt arra, hogy legutóbb például a Trianon megemlékezésen láthattuk, de nagyon sok olyan fellépés, ami a magyar és az európai keresztény ének kultúrának a népszerűsítése. Hát nekem ez egy ilyen misszió, és tulajdonképpen a templomokban való koncertezés, éneklés. Azt gondolom, hogy ez egy teljesen más színű lélektöltés, ami ilyenkor történik. Nekem nagyon fontos az, hogy mindenki, aki bejön egy koncertre, vagy egy zenés áhítatra, tehát nem mindig nagy csili-vili koncertre kell gondolni, hanem mondjuk misébe beiktatott, vagy egy mise utáni, kicsit maradjunk még együtt, és tehát, hogy aki oda bejön, az utána úgy menjen ki, hogy fényes a lelke, vagy úgy érzi, hogy jobban van, hogy egy kicsit megkönnyebbült, hogy kevésbé szomorú, kevésbé fáj. Talán erre nagyon nagy szükség van a mai világban. Így van. Így van. Így van. Voltak olyan évek, amikor nagy országos templomi koncerteken volt szerencsém részt venni. Meg a Zoltánnal is volt egy 100 templomi koncert nevű körút, aminek egy évig állandó meghívott vendégművésze voltam. De járom én a saját utamat magam is. És nagyszerű mestereim voltak, nagyszerű oktatóim, tanáraim, nagyon sokat tanultam Pitti Katalintól, Tokodi Ilonától, Bazsinka Zsuzsannától, sorolhatnám a neveket, és mind-mind olyan művész, akik ugyanezt képviselik. Pont ez jutott eszembe, hogy ahogy a neveket sorolta, hogy ők valóban nem csak énekelni tanítottak, hanem egyfajta szemléletmódot adtak át. Így van. Úgyhogy én nagyon hálás vagyok mindenkinek, de ugyanúgy hálás vagyok például, akik engem bárhol máshol tanítottak, vagy a volt kollégáimnak, vagy a mostani kollégáimnak. És nagyon különös, még az jutott eszembe, hogy én meg azoknak is hálás vagyok, akik mondjuk nagyon ritkán volt ilyen, de mondjuk hátráltatni próbáltak. Tehát abból aztán rengeteget lehet tanulni. Hogy hogyan kell úgy megoldani egy helyzetet, hogy ember maradjak, én maradjak, ne hagyjam magam lehúzni, és inkább az empátia megint csak az, amivel afelé a kollega felé, vagy afelé a bárki felé fordulok, aki mondjuk engem hátráltatni próbált. És miután megértem az ő motivációját, hogy ez most miért? Ez neki miért jó, hogy nekem rossz? Onnantól kezdve egyszerűen megoldódnak a dolgok. Tehát rengeteget lehet abból is tanulni, hogyha az ember ellenszélben kap egy kis ellenszelet. Edz. Ez akkor megedződik az ember egy ilyen helyzetben. Igen. Így van. Úgyhogy én még ezért is hálás vagyok. Azt kell, hogy mondjam. Ez a díj visszatérve rá így a vége felé a beszélgetésnek, nyilván hatalmas elismerés és egyfajta felelősség is. Igen. Tehát, hogy én most innentől kezdve egy ekkora, tehát ennél nagyobb elismerés egy közoktatásban, nem tudom, van-e. Én azt gondolom, hogy lehetséges, hogy most vagyok a pályám csúcsán? Úristen! De akkor most innentől kezdve mi van még? És én éppen ezért nem szeretem így túl misztifikálni ezeknek a dolgoknak a súlyát. Ez egy gesztus volt. Én úgy gondolom, hogy ez egy megerősítés volt, hogy így tovább. És én teszem a dolgomat így tovább, vagy még jobban. Majd meglátjuk, hogy van-e még tanulnivalóm. Nyitott vagyok. Akkor legyen ez a végszó. Nagyon szépen köszönöm, hogy mindezt elmondta nekünk. Én is köszönöm a lehetőséget. Nézőknek pedig köszönjük a figyelmet, legközelebb is tartsanak velünk, viszontlátásra.